kontrolláljuk az elménket, akkor ilyen démonikusak leszünk, igen, démonikussá válunk. Demon means soul to the mind. Soul? You know, marry with the mind. A démonikus azt jelenti, hogy gyakorlatilag házasságot kötünk az elménkkel. This is a Latin term. De means belongs to. Ez egy latin szó, de means, azt jelenti, hogy hozzátartozik. Like my wife is Monica, de belongs to. Mint a feleségem is. So demon means belongs to the mind. Demon azt jelenti, hogy az elméhez tartozik. So it's not like someone with horns and a tail. It's our demoniac or divine nature, we choose. Tehát ez nem azt jelenti, hogy ilyen szarva van meg farka, mint a démonok, hanem hogy az elmével azonosulunk, nem pedig a lelki természetünkkel, vagy az isteni természetünkkel. So the divine nature or the demoniac nature is no other choice. Tehát isteni természet vagy démonikus természet választás. Or we surrender to the supreme, or we're gonna be surrendered to our mind. Tehát vagy meghódolunk a mindenhatónak, vagy pedig az elménknek fogunk meghódolni. There is no middle place. Nincsen köztes út. And the mind is gonna dictate constantly. The mind has two functions: accepts and rejects. I love this. Next day I hate this. Az elmé, and this mind is always flickering. Az elmének két alapvető funkciója van, elfogad és elutasít dolgokat. Egyik nap azt mondja, hogy ezt szeretem, valami mást utálok, és ez a két funkció váltakozik minden dologgal kapcsolatban. So the mind has to be put under control. Ezért az elmét szabályozni kell. Mon, the mind. Mon, az elme. Mantra. Mantra. Tra means to transcend, to travel, to cross over the mon, the mind. Tra azt jelenti, hogy utazni, travel, tehát utazni az elmén túl, az elmén keresztül. So mantra is the way to control, or to overcome, or to travel beyond the mental. Tehát a mantra az út ahhoz, hogy az elmén túlra jussunk. There's many mantras. Nagyon sok mantra van. Janmadyasya jato naya ditarataschatesu avignaswarat tene brahma hridadikavaye muhyanti yatsurayo tejo varim mridam jata vinimayo jatatri sarvamrisa dharma svena sada nirashta bhugakam satyam parandimahi om namo bhagavate vasudevaya. This is one mantra. Ez egy mantra. There's so many mantras. Nagyon sok mantra van. But in this Kali Yuga, the age that we are, it's very difficult to learn all these meter and all these mantras. It takes a lot of dedication to learn all this. De a Kali Yugában, ebben a korban, amiben élünk, nagyon sok időbe és elhatározásba telik az, hogy egyáltalán meg tudjuk tanulni az összes ilyen mantrát. So, whole mantras have been put in one. It's like a one pill. Ezért az összes mantrát gyakorlatilag egybe össze lett sűrítve, ez olyan, mint egy tabletta, amit bevehetünk. So you'll see the Maha Mantra is made to very easy control the mind. A Maha Mantrát arra találták ki, hogy nagyon könnyen tudjuk uralni az elménket. If you have a headache, you can use some medicine, any medicine. But if you have a very disease condition, maybe they put you a big shot. Hogyha fáj a fejetek, lehet, hogy bevesztek valamilyen tablettát, de hogyha valami nagyon súlyos probléma van, akkor lehet, hogy valószínűleg injekciót kaptok. So Kali Yuga is an ocean of contamination. A Kali Yuga az a szennyeződések óceánja. So much contamination. Rengeteg For szennyeződés. the mind, for the consciousness. Az elmének és a tudatosság nagyon For szennyező. the body, you see how many diseases appear all the time. A testnek is. Láthatjátok, hogy mennyi betegség jelenik meg. So this Maha Mantra has been designed for Kali Yuga. Ezt a Maha Mantrát a Kali Yugára tervezték. The 16-letter mantra of the Upanishads. A 16 szótagú mantrája az Upanishadoknak. That's Hare. Hare is the female energy, the most compassionate, the most kind, the most nurturing, the most motherly energy. A Hari az a női energia, a ilyen anyai energia, a tápláló, kedves, befogadó.
So if you take refuge in Hare, she will take care of it. Ha azt mondjátok, hogy Hare, akkor ő fog gondoskodni róla. Krishna is the name of God, that means the most attractive one. Krishna, a mindenható úr neve, azt jelenti, hogy aki mindenkit vonz. And Rama means the source of all happiness and pleasure. És Ráma pedig azt jelenti, hogy minden boldogságnak és gyönyörnek a forrásai. So Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. It's a 16-letter mantra that has been imbued with all potencies in Kali Yuga. Tehát ezt a 16 szótagú mantrát úgy rakták össze, hogy minden potenciáját ki tudja teljesíteni ebben a Kali Yugában. Anybody can do it. It's very simple. Bárki mantrázhat, vagy bárki ismételheti, ez nagyon egyszerű. It can be chanted in beats. Láncokon, vagy japaláncon is. Chanted with instruments. One person or thousands of persons. Just the mantra is very effective in this age. Hangszereken is játszhatjuk, csoportosan vagy egyedül, de nagyon hatásos ebben a korban ez a mantra. Obviously the mantra don't belong to a particular religion or group or anything. The mantra is for the benefit of all. A mantra nem tartozik semmilyen valláshoz vagy társasághoz, ez mindenkinek a hasznára válik ebben a korban. It's not like, well, if I chant this mantra, do I become a Hare Krishna? No, nothing to do with that. Tehát nem kell azon gondolkodnotok, hogy ha most ezt ismételem, ezt a mantrát, akkor most Hare Krishnás leszek. Nem erről van szó. No, you have the headache, you take a medicine, the headache is gone. That's where it's necessary, the people become happy. Ez ugyanolyan, mint hogyha van egy fejfájásatok, beveszitek a tablettát, és elmúlik a fejfájás, és az ember boldog lesz. So I started practicing yoga when I was 13 years old. 13 évesen kezdtem el jogát gyakorolni. My teacher was from Ananda Marga. Ananda Margából jött a tanár. I was with Yogananda, with Kirpal Singh, and so many teachers was at the time. Nagyon sok jogaoktató volt ebben az időben. Standing in the head, doing the nauli, passing the thread, the whole thing, the whole 9 yards. Fejnállásokat csináltak, illetve nem tudom, hogy ez valamilyen tisztító jó dolgokat, mindenfélét bedugsz, kiveszel, alul kihúzod. Tisztító dolgok. So the whole 9 yards. It's very auspicious. Nagyon felemelő. Living in the ashram in the mountains, etc. Hegyi ashramokban élni. Went through this. Ezt mind megtapasztaltam. And with all sincerity I can recommend you. Chant the Maha Mantra while you practice your yoga. Continue with your yoga, continue with your asanas, continue with your techniques of breathing, continue with all this to quiet the mind. And when you have the mind quiet, give her the holy name to slap her, purify her. Őszintén mondom, hogy csináljátok nyugodtan ezeket a gyakorlatokat, az asanákat, és amikor le tudjátok egy kicsit nyugtatni az elméteket, kezdjétek el mondani a Maha Mantrát, hogy az elméteknek gyakorlatilag egy ilyen, gyakorlatilag lecsendesítsétek végre. Egy lökés. If you do yoga here, do little exercises, and then when you're already like, you come out and then you have Budapest. Mert például amikor idejöttök, csináljátok a joga gyakorlatokat, akkor lecsendesítettek az elmét, aztán kimentek, és itt van Budapest. And all where it ties Kali Yuga. És gyakorlatilag az egészben visszatükröződik a Kali Yuga. Or New York, or Los Angeles, or any place. De más városok is, New York vagy Los Angeles, bárhol ezt lát. So when you already got in that state of mind, you have quiet the mind. Tehát amikor elértétek az elmének ezt az állapotát, tehát le tudtátok nyugtatni valamennyire az elmét. Continue with that. Go with this mood all the way to your home, chanting in your mind the holy name. Próbáljátok meg úgy hazamenni, hogy ebben a hangulatban maradtok, és ismétlitek ezt a mantrát. What is the lesson? This world is temporary, no eternity. I have to get out of here. Tehát mi a tanulság, hogy ez a világ nem állandó, elmúlandó, és innen valahogy ki kell kerülnöm. I'm gonna have to go out anyhow of this body one day. Egy nap úgyis itt fogom hagyni ezt a testet.
But now I'm going to direct my steps towards a greater destination. De most tehetek róla, hogy egy jobb helyre jussak. You don't have to give up your husbands, your boyfriends, your wives, your children, even your material goals. Nem. Just have a bigger picture. Nem kell, hogy feladjátok a házas életet, vagy a gyerekeket, vagy a családot. Még azt se kell, hogy az anyagi céljaitokat feladjátok. Csak lássatok egy nagyobb képet. Continue with the spirulina, no problem. Folytasd a spirulina szedését, semmi gond. But don't rely on this for your happiness. De ne ettől függjön a boldogságotok, mert ebben nincs boldogság. Igazi boldogság. Establish your relationship with Krishna. Alakítsátok ki a kapcsolatotok Krishnával. He's your best friend. Ő a legjobb barátotok. He lives in the heart. A szívben él, a szívetekben él. And he's guiding you all the time anyhow. Úgyis próbál útmutatást adni, akárhogy is. There is two birds in this tree. Két madár van ezen a fán. One is the soul and him, the super soul. Az egyik a lélek, a másik pedig ő, a felső lélek. We are the soul, always tasting the fruit, sometimes bitter, sometimes sweet. Mi vagyunk a lélek, aki a fán lévő gyümölcsöket kóstolgatja, néha édeset, néha keserűt. He's peacefully waiting until we are tired of it to help us to get out to another tree. A tree who is not illusory tree, is an eternal tree. És ő türelmesen vár, és néz minket, majd amikor meguntuk ezeket a gyümölcsöknek a kóstolgatását, akkor segít. You're all wonderful people. Ti mind csodálatos emberek vagytok. You're all amazing souls. Mind csodálatos lelkek vagytok. You're so much more than what you think you are. Sokkal többek vagytok annál, mint amit gondoltok magatokról. And you all deserve to be free from suffering. És mind megérdemlitek, hogy megszabaduljatok a szenvedéstől. So that's the goal. Ez a cél. And meanwhile, have fun. És addig élvezzétek az életet. This makes sense? Ez így rendben van? Now, just to finalize. Most, hogy végzetül. This universe has different dvipas, like islands in an ocean of space. Különböző dvipák vannak benne, amik szigetek az univerzum óceánján. There are 14 planetary systems in each universe. Minden univerzumban 14 bolygó réteg van. Bolygó. So, there are upper planetary systems, Vannak felső bolygórendszerek, middle, középső és alsó bolygórendszerek. So the upper planetary systems is like the upper neighborhood in Budapest. Ez a felső bolygórendszer olyasmi, mint a valami jó környék Budapesten. It's just an upper class suffering. Csak egy felsőbb szintű szenvedés. Goranga. So in the upper class neighborhoods in Budapest, there is just upper class suffering. A felső réteg Budapestjén gyakorlatilag felső rétegű szenvedést tapasztalható. So there is middle class suffering and is lower class suffering. Van középosztályú szenvedés, meg alacsony osztályú szenvedés. But the three, not worth it. De egyik sem éri meg a három közül. So the upper planetary systems, or middle planetary systems where we are, or the lower planetary systems, they're all temporary inside this material cluster. Tehát a felső, a középső és az alsó bolygórendszerek is idegenes életet tudnak nyújtani. So don't go shooting for trying to go to heaven. This is temporary thing. This is just Hawaii for some time. Tehát ne próbáljátok meg mennyei bolygókra jutni, mert úgyis csak idegenes boldogságot fog okozni. Don't try to just merge into the light. Very difficult. Not even the yogis get there in Kali Yuga. Ne próbáljátok egybeolvadni a fénnyel, mert nagyon-nagyon komplikált. A Kali Yugában, amíg a jogik sem nagyon képesek rá. You have to be completely renounced, give up everything to just try to merge into, give up all desires. Azt kell hozzá, hogy minden vágyatokat feladjátok, mindenről lemondjatok, és csak erre vágyatok. You have to reject everything.
mindent vissza kell utasítanotok. All is Maya, all is illusion, nothing is real. Minden mája, minden illúzió, semmi sem valóságos. Sounds like a song of Billy Joel. Ahogy úgy hangzik, mint egy dal. Billy Joel. So, the best is to go back to Krishna because Krishna wants to take you out. You don't have to make the effort. You don't have to, make a rocket. You just do a little effort and Krishna takes you out. He promised. A legjobb, hogyha Krishnához próbáltok visszajutni, nem kell olyan nagyon nagy erőfeszítést tennetek érte, csak egy kicsit, mert ő segíteni fog és kiemel titeket, megígéri. You don't have to give up anything. Nem kell feladatok semmit. Just whatever you do with God consciousness. Akármit, csak annyi, hogy akármit csináltok, azt Isten tudatosan csináljátok. And at the end of life, He take care. És az életetek végén gondoskodni fog róla. És kiemel innen. This universe called Durga. Ezt az univerzumot Durgának hívják. Dur means very hard, very difficult. Like durable means unbreakable. Dur azt jelenti, hogy nagyon kemény. Kemény. Very hard? Hard, yeah. Kamein means stone. Kemény azt jelenti kő. Like kamine. So it's very hard to cross, to break this material universe. Nagyon nehéz kijutni ebből az anyagi univerzumból. So Krishna said, Mama Maya Durateya. This material energy is very difficult to overcome. Azt mondja Krishna, hogy ezt az anyagi energiát nagyon nehéz legyőzni. Mayayeta prapadyante mayametam tarantite. But if someone surrenders to me, it's very easily to cross because he help you, he take you from here to there. De hogyha valaki meghódol előtte, akkor nagyon könnyűvé válik, mert akkor ő segíteni fog. Egyik gyakorlatilag kiemel innen. So it's not an accident that you're all under my good friend, the guidance of my good friend. Tehát ez nem a véletlen műve, hogy a jó barátom... He has love for Krishna. Nem a véletlen műve, hogy a jó barátom tart nektek jogaórákat. This whole yoga studio is a mirror. Ez az egész yoga stúdió egy tükör. A mirror. Tükör. Tükör. It's just to help you to see a little bit beyond. Ez arra való, hogy egy kicsit mögé lássatok a dolgoknak. So if you take advantage of it, you don't have to change anything, you don't have to belong anywhere, you don't have to sign to any religion, you don't have to do nothing. Krishna is everywhere. Tehát akkor nem kell semmilyen papírt aláírnotok, nem kell semmilyen valláshoz csatlakoznotok, Krishna mindenhol ott van. Just take it a little bit further, just take it very serious, this part of bhakti, this part of yoga. Csak vegyétek egy kicsit komolyabban ezt a bhakti utat, a yoga útját. And finish this business in this lifetime. És így fejezeted be ezt az életet. No need to look for sultans or for Vivianas. No need to look for Victors or for Katarinas. Nem szükséges, hogy... The solution is not in men and women. Jó, oké. A megoldás az nem a férfiak és a nők kapcsolatában. You know, in the champagne glass, with the nice music of Sade. No, it's not there. Tehát nem egy ilyen pezsgős pohár. You know Sade? Sade. Well, that's another one. Who has heard Sade? Have not heard Sade? For sure you have here. Very soft music, very nice singing. Shade. Yeah. So it's not in the champagne and the candles, it's all this is temporary. Tehát nem a pezsgő és a gyertyafény, ez mind csak idegenes. Clean this from the mind. Töröljétek ki ezt az elmét. Hey Krishna, don't make me fall into this illusion because this illusion is again suffering. It's just cheating game. Ne hagyjátok, hogy ebbe az illúzióba esetek, mert ez is csak illúzió és egy csalás. So meanwhile you see the illusion, keep chanting. És amint illúziót láttok, vagy illúziót esnétek, kezdjétek el csapázni. And then in the spiritual world,
There is a beautiful nature with trees, with mountains, with rivers, with friends, with everything that you like, but it's eternal. És a lelki világban gyakorlatilag ott is vannak fák, barátok, folyók, minden van, de ez az örök, az örökért, ez nem hullám. Made out of Sat, Chit and Ananda. Az Sat, Chit, Ananda. Everything perfect. Teljesen tökéletes. No need of dating there. You will get your partner, no doubt. Nem kell randiznotok, megkapjátok a társatokat. You will be fully satisfied. Teljesen elégedettek lesztek. No traces of material energy. Még az anyagi energia még nyomokban sincsen jelen. No exploitation. Nincsen kihasználás. Only devotion, service, happiness. Csak odaadó szolgálat, boldogság. We belong there. Oda tartozunk. We enter here for our own free will. A saját szabad akaratunkból jöttünk ide ebbe az anyagi világba. Now we foolishly think we belong here. De most bolond módon azt gondoljuk, hogy ide We tartozunk. foolishly think we have Volkswagens and Toyotas. Hamisan azt gondoljuk, bolond módon azt gondoljuk, hogy Volkswagenek vagy Toyoták vagyunk. No, we are not this material energy. We are the soul, we have to go back there. Nem az anyagi energia vagyunk, lelkek vagyunk, és vissza kell jutnunk oda. I have talked about astrology so much today, so I didn't want to talk about astrology, sorry. Annyit beszéltem már az asztrológiáról ma, bocsánat, de most nem nagyon akarok ebbe majd belemenni. I also use it just to help people to understand a little bit, because I don't study astrology. I don't waste my time studying astrology. Hogy arra való, hogy az emberek próbálják megértetni valamit, de nem nagyon tanulmányozom az asztrológiát, nem vesztegetem erre az időmet. But if this helps someone to see a little better his life and how to project himself, then it's useful. De hogyha ez segíthet valakinek megérteni a saját életét és azt, hogy hogyan képzelje el magát ebben az életben, akkor használom, hogy segítsek neki. Then you can see what is in the horizon for you, in terms of career, in terms of affection, love, in terms of health. It's good to know. But after you know, you have to continue the trip, continue traveling. Mert ez jót tesz arra, hogy megértsétek, hogy mik a lehetőségeitek a karrierben, szerelemben, családban, stb. So always remember, if you really want to be happy, if you really want to be eternal, if you really want to be full of knowledge, it's not happening here. Tehát egy dologra emlékezzetek, ha igazán boldogok akartok lenni, akkor az nem itt fog történni, nem az anyagi világban. In any one of these continents and beyond. Nem ezen a kontinensen, hanem ezen túl. Meanwhile, is the material energy is all source of suffering only. Mert az anyagi, tehát mindenféle anyagi energia csak a szenvedés forrása. Thank you very much. Köszönöm szépen.